Sziasztok! Az a helyzet, hogy az alma nem esett messze a fájától, és még az orvost is távol tartja, és a mostani adásunkban egy olyan almás pitét fogunk nektek sütni, aminek vodka lesz a tésztájában és gin a töltelékében, úgyhogy mindenféleképpen érdemes lesz velünk tartani, és ne felejtjétek, úgy tudjátok a legjobban támogatni a csatornánkat, ha feliratkoztok, nyomtok egy lájkot, vagy továbbosztjátok a videóinkat. Köszönjük szépen, és tartsatok velünk! Ezt a szuper almáspitét egy tökéletes tésztával indítjuk, amihez lisztet, porcukrot, szobahőmérsékletű vajat, jéghideg vizet és vodkát gyúrunk egybe egy keverőtálban. Vodkát azért tettünk a tésztába, hogy omlós maradjon, az alkoholtartalma miatt viszont nem kell aggódni, hiszen sülés közben távozik majd belőle. Ha kész a tészta, 40 percig pihentetjük a hűtőben, és nekilátunk az almás gines töltelék elkészítésének. Golden, Crimson Snow, Granny Smith, Pink Lady, Ida Red almákból áll majd össze a töltelék, nem csak azért választottuk ezeket az almákat, mert így a felhozatali rockkoncert line-upjára emlékeztet, hanem mert mindegyik édes savanykás alma. Megtisztítva, egyszer 1 centis kockákra vágva egy tálba helyezzük 200 g porcukor, citromlé, fahéj, reszelt szerecsendió és rozmarin társaságában. Majd feltesszük egy edényben párolódni őket. Fontos, hogy itt az almát csak addig pirítsuk, amíg egy picit még res marad, hiszen nem bébi étel készül, és szeretnénk nagy, ízletes darabokba harapni a végén. Mielőtt túlfőne az alma, külön vesszük a levétől, amit ginnel együtt le fogunk redukálni, és egy kanál keményítő segítségével sejmes állagúra sűrítünk. Így később az alma töltelék nem áztatja el a tésztánkat sülés közben. Ehhez a recepthez rengeteg elsőre furcsának hangzó fűszert és ízesítőt használunk, mint a vodka, a gin, a rozmarin, a szerecsendió. De higgyétek el, érdemes kipróbálni, mert ez a fajta fűszerezettség adja meg az úristen, de hihetetlen jó érzést. Miután az almaszósza felére redukálódott és az alkohol is elpárolgott belőle, hideg vízzel kikevert keményítővel sűrítjük. Az így kapott sejmesmártást az almával és a rozmaringgal keverve kész a töltelék. Így neki láthatunk végre a tésztánk elkészítésének. A hűtőből kivett tésztát rétes liszten kb. 1 centi vastagságúra nyújtjuk. A tészta alsó rétegéhez szükség lesz egy sütőpapírra a bélelt sütőformára, egy 180 fokra előmelegített sütőre és némi rizsre. A tészta alsó rétege, mivel bőségesen meg lesz pakolva almával, könnyen nyers maradhatna, ezért miután a tésztát körbevágjuk, hogy illeszkedjen a formához, sőt, túl is lógjon azon egy kicsit, beletesszük a formába, majd úgy, hogy a sodrófára feltekerve szépen belesimítjuk. Majd sütőpapírt teszünk rá, amire a rizsszemeket teszünk, hogy elossza a hőt egyenletesen és közben meggátolja a hólyagosodást. A tészta alsó rétegének elősütése fontos lépés, mert nélküle szinte biztos nyers tésztát kapnánk. Tudom, hogy ez a része most nagyon bonyolultnak hangzik, tehát jöjjön most lépésről lépésre. A kinyújtott tésztát körbevágjuk, itt hagyjuk pár centiméter extrát, minimálisan lógjon túl a tészta. Második lépésként a méretre vágott tésztát belisztezett sodrófára tekered, és óvatosan eligazgatod a formájában. Harmadik lépésként levágjuk a nagyon túllógó tésztarészeket, sütőpapírt teszünk rá, amire rátesszük majd a rizsszemeket, ezek után 180 fokra előmelegített sütőben 12 percig sütjük. Amint a tészta kijött a sütőből, eltávolítjuk a sütőpapírt, és elkezdjük bőségesen megpakolni az almatöltelékkel.
És ha nincs sok időd, vagy csak bizonytalan vagy a tésztákkal, akkor akár ezt az alma tölteléket bolti leveles vagy rétes tésztában is megsütheted. A siker garantált. Ezek után a tésztánk megmaradt részéből egy tésztavágó segítségével hosszú csíkokat vágunk, és elkezdjük minden férfi hobbicukrász rémálmát, a pitefonását. Az alaplogika az, hogy először balról jobbra, majd fentről lefelé, egymás alatt, majd felett átbújtatjuk a tésztát. Ez a művelet az én férfi agyam számára nagyon nehezen értelmezhető folyamat, ezért a kivágott jelenetek a karácsonyi Baki videó speciál adás gerincét fogják majd képezni. Ha elkészül a felső réteg, a tésztát jó alaposan mindenhol bekenjük felvert tojással. Ne hagyjunk ki egy pici részt sem, különben a piténk arra fog hasonlítani, mint mikor egy angol turista rosszul keni be magát naptejjel egy verőfényes tengerparti nyaraláson és foltos marad. Jó amerikai recept révén most alaposan megszórjuk cukorral a tésztát. Alufóliával körbe tekerjük, hogy a tészta alsó rétege ne égjen meg, mert még 20 percet a sütőben kell töltenie a piténknek. Elkészült végre ez a fantasztikus almáspita, amit kis ginnel és rozmaringgal fűszereztünk. Szerintem ennél sokkal tökéletesebb, nyárias, klasszikus desszert nem olyan létezik, úgyhogy jó étvágyat kívánunk, kóstoljátok meg, készítsétek el, és írjatok nekünk. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára. Köszönjük szépen, sziasztok!